Az első 3 hónapban az Állami Népegészségügyi Tiszteletési Szolgálat, az Országos Tiszteletési Hivatal, illetőleg a népegészségügyi szakigazgatási szervek, illetőleg a népegészségügyi intézetek, tehát a kistérségi intézetek, ez összesen egy olyan 4500 kollega. Az első 3 hónapban fokozottan fognak olyan helyekre elmenni, ahol figyelmeztetnek. A dohányos olyan helyen gyújt rá, ahol ezt elvileg nem tehetné, akkor 50 000 forintig terjedő büntetéssel lehet személyre szabottan őt büntetni. A rendelkezésre jogosult, tehát aki az adott intézményben valamilyen módon érvényt kéne, hogy szerezzen a törvénynek, ott személyre szabottan 100 000-től 250 000 forintig. Az intézmény pedig, hogyha például mondjuk nem teszik ki ezeket a táblákat a megfelelő helyre, akkor 1 milliótól 2,5 millió forintig terjedő büntetéssel sújtható, de minden esetben mérlegelni kell, és első esetben soha nincs büntetés, figyelmeztetés, visszamennek a kollégák, egyeztetnek, tehát ez egy hosszú folyamat. Ténylegesen arról van szó, hogy nem büntetni szeretnénk, hanem véleményt formálni, attitűdöt, véleményt formálni.